Sziasztok srácok és lányok, ebben a videóban Schoolboy Runaway. Végre téli szünet van. Tegye fel a kezét az, aki örül annak, hogy végre téli szünet van. Én is örülök neki, de egy kicsit azért hiányozni fog 3 hétig, hogy nem hallgathatom a mindennapi balhét. Főleg amikor a tanár leszűr minket gyerekek, az gatya. Olyan jókat rögtünk rajta. Holy moly! Look at all this snow! Na de mindegy, kezdjük is el. Akkor most sötét és easy fokozaton játszunk. Mondom easy. És... ti hova fogtok menni a téli szünetbe? Mi a budapesti vásárba fogunk menni a téli szünetbe. Ne kérdezzétek, hogy mi ez a reklám. Még jól magam sem tudom. Na de mindegy. Te mit csinálsz? A vízemet ne idd meg, te. Bolond. Bolond. Bla bla bla. Bla bla bla. És ma az lesz a videó témája, hogy az lesz a videó témája, hogy ha elkapnak, akkor meg kell ennem egy teát, vagy nem. Legyen a videó témája. Ide bejövök a szobába és gondolkozok, hogy mi legyen a videó témája. Szóval az lesz, hogy ha rájönnek, amit csinál, hogy direkt úgy hagyom a izéket, csak hogy ugye, hogy hívják? Hogy hívják már komolyan? Nem hiszem el. Ha úgy hagyom a izét, akkor észreveszik és megvernek, utána meg ha 3-szor meghalok, akkor örök szégyen száll a nevemre. Várjunk. Szóval akkor bekapcsolom most a gépet. Beindítok egy zenét, vagy beindítom azt a zenét. De nem bújok el sehova, hanem direkt. Direkt úgy hagyom. Na, beírjuk a jelszót. Szóval teszünk be. Na, akkor nézzük. Vagyis már láttam már 50-szer, hogy mi van. Sneaking behind the computer. This is how you study. Gotcha. Na, akkor haha. Direkt. Run 3 laps around the house. Csinálom, hogy elkapjon, vagy direkt. Az lesz, hogy kapjanak el. I hate running. Szóval most nem fogom végigvinni a játékot sehogy. I said run. Ne írogassál már, mert most videót. Come on, faster. Lehet, hogy ki kell kapcsolni a wifi-t, és akkor most látom, hogy ki.
Na, akkor, és ha esetleg nem tudnátok, ez a Schoolboy Runaway 9. része. Last lap. Bár aki látta az első résztől mind a 8 részig, It will akkor be the bad way. az jó. Mert aki tudja, hogy csináltam az első ki tudja mennyi részt, akkor még beteg voltam. Első 6 részt, Now akkor go study. talán első 6 részt, akkor beteg voltam. És olyan voltam, mint egy csöves zombi. Ez így. Várjatok. Itt is vagyok, csak egy fél órás. Zével. I'm coming. Well, Na, akkor... I wouldn't notice the open door. No, you're gonna get it. Strike the puck. Strike the So puck. this is how you do your homework. What were you told? Az igen, mekkora pofone. Take the broom and go sweep the snow. Biztos, hogy nem vagyok csicska. Azt mondja, hogy söpörjem össze a havat. Jó vagyok én. Csicska munkás, vagy mi az Isten? Mert szerintem anyámnak az vagyok. Mármint nem az You igazi don't anyámnak, study, you'll be sweeping hanem itt sidewalks a your whole játékban. life. Az igazi anyám nem szigorú amúgy. Remember, you mess up again, it will be very, very bad for you. Mindent megadnak nekem, ami kell. Várjatok, írok valamit. Leírom a nevemet. Nem Vivien, hanem Vivian. Mindegy. Majdnem mondtam valamit. De egy kicsit azért koncentrálok arra is, hogy vigyem ki a játékot, hiszen nem csak az a lényege, hogy Wait a minute! itten bohóckodjunk, mert akkor annak semmi értelme nincs. Mert ha bohóckodunk, akkor azzal csak 1. rövid lesz a videó, 2. pedig nem érünk el vele semmit. Beizélem a gépemet. Játszok ezt a Metal Horror Escape. My work took a little bit more time today, and I had to go home at night. There was a snowstorm. That's why I wanted to come home as soon as possible. My road went through a small forest. Hol van, hagyjuk. Akkor ez. I have to leave this place. No. Who's making that noise? Akkor nézzük ezt a Metal Horror Escape-et. Who passes like that anyway? Közben a fater meg tök zsíron nézi a meccset. Well, wait a second. Someone was here. This room couldn't fall by itself. Leső. Passes like that anyway. És még nézzük ezt a Metal Horror Escape-et. Ez nem az ajtóhoz kell, vagy hova? Bocsássatok meg, de... Nézd.
gacsa vagyok. Look on the other What side. kind of circus is on the ice? Kiléptem a játékból, na mindegy. Ez nem számít. Írok apámnak egy SMS-t. És Someone wrote. I should check. tudom, hogy egy kicsit béna ez a videó, de hát ez van. És rövid lesz. Szerintem, de 3, 2, 1. What the heck has happened there? Damn. Well, is it just me or? Na, akkor. Ha! Gotcha! Who let you turn the computer on? Thought I wouldn't notice. Yeah, right! Pretending to You do wish your it counterattack? Oh, wasn't I told you? Na, köszönöm, hogy végignéztétek ezt a ilyen kis rövid videót, de... Vagy játszunk egy normálisat. Tudjátok mit? Játszunk még egy normálisat. Amivel már nem bohóckodunk. I can't do what I don't like. I want to live freely. Így. Csöngetünk 18-szor. Most már nem bohóckodunk. Mert ha itt most leállítottam volna ezt a videót, akkor jó rövid lett volna, vagy ki tudja. Ti majd meglátjátok, hogy hány perces, de én most nem látom, mert nem írja ki nekem, hogy hány perces. Strike the back! Ez a videó. Akkor... Where are you going? De amúgy meg nincsen semmi dolgom, csak tanulni persze. Mert miért is ne? I'm coming! Nem vagyok beteg, csak Ah, so close. ide soha ne bújjatok. Ide se. Megtalálnak szerint. Ez a szekrény a legszarabb búvóhely az egész játékban. Coming! És az egész játékban van benn. I'll show you! Amúgy nektek milyen volt az utolsó, vagyis a mai napotok? Nekem jó, mert nem tanultunk. Mi utolsó nap nem szoktunk tanulni, mert ugye utolsó nap nem szokás tanulni. Még jó, hogy tanévzáróként nem tanulunk, na az... Eleget tanulunk 9 hónap alatt, vagy 10 hónap alatt, ki tudja, hogy mennyi. Én nem számolom, hogy mennyit járunk iskolába. Nem is érdekel engem nagyon. Run,
Ja, és adok egy tippet a Rubik kockához, várjatok. Csak először meg kell várni, hogy a muter elmenjen be a konyhába. Right. I gotta go water the Christmas tree. Jól van, srácok, leállítom a videót, ennyi volt. Sziasztok, majd holnap is csinálok.